Fogadó, fogadó! Dicsőség legyen az Istennek, dicsőség legyen az Istennek, az angyali serege, igaz igének elnek, dicsőség, dicsőség Istennek, édesség földön az embernek, édesség földön az embernek, igaz szeretet, a kis Jézushoz vezet, békesség, békesség embernek. Föl az angyal, lejött hozzátok, pásztorok, hogy Betlehemben sietve menték, lássátok, Istennek fia, aki született, jászolban fekszik, harmad közt nyugszik, Szent Fiam. Pásztorok el! Jézushoz Betlehemben, közönt és mondanak a kisgyermek, kívánságot hozok az embernek. Hölgség, itt vannak a királyok! Mondta, jöjjenek be! Mi királyok? Akkor királyából. Boldogság király Afrikából. Menjen szerencsé király. Mi járatban vagytok, hogy a vidéken a ritkán látogatok? Betlehembe megyünk, és ott Ebrónai vagyunk a kis Jézus, aki született minékünk. Menjetek, menjetek, el ne felejtem titeket. Értem már a dolgot, és meg vagyok szaladva veletek. Mielőtt új királyt látnátok, vérfölött készítem ti nektek pogányok. De valóban meg kell tudni, hol született a kis Jézus. Hol vagy te írás tudó? Szent írások szerint hol született a kis Jézus? Várjál meg egy pár percet. No, opa. Elmúlt furcsi, tudok, hogy igedet hívni. Terjedek. De van írva. Száz mindjárt megmondunk mindent, fél orosz, fél magyarul, hogy könnyen. Megvan! Nem kasztív van, hanem egy puszta rongyos szisztálockában. Akkor, hogy előttem elmeddig a vére föl nem ford. Hol vagy te őszolgám? Most te őszolgám erre egy messze patakon völdön, gyilkó 1 évestől 2 évesig, fiúgyermeked mind kiölest, és úgy tudjad, hogy a kered életben marad. Az isteni gyermeket, ki ma kijelentetett, a 3 bölcsek előtt, dicsérjük és áldjunk őt, szép jelöl, szép csillag, szép napon támad, szép napon támad.
Parancsolj a teljesítem. Betlehemben 1 évestől 2 évesig fiúgyermeket mind kiölettem. Köszönöm te fejetesű szolgám, az arany is ezüst lesz a jutalmát. Most én vagyok a királyoknak a királya. Leghatalmasabb a földön, mint ugyan az emberek, és félnek neve halottára. Én vagyok az a hős Herodes, aki senkitől sem félek. Pénzem, kincsem, katonáim elegendő van. Aranyban, ezüstben nem foglalkodok. Herodes, mit tettél Krisztusban, nem hittem? Nézd itt a halál. Mamma mia. Che senki tu sem fél. Az mondja, hogy pénzet, kincset, katonait elegendő van. Aranyban ezüstben nem foglalkozz. Tudd meg, hogy területem gyenge. Lozon vágjál. Hatalmasabb vagyok, pénzetünk, kincsetünk, Hai se ti katonáit. Viszont nem hátrálok. Ó Isten, te mit tettem? Bújosságomból a nyárat a trónú vért öntöttem. Ó, halál, halál. Kedves az én pusztarongyos életemre. Bár csak egyszer naponta elég. Mégis az Isten. Nincs kegyelem az életben. Annyi És köszönjük szépen. Jó, hogy itt a hősebb van. Nem. Az emberek nyugodt pucolnak el. Igen. Треба маску взяти. Селфі. Semplici cu mine de acolo, pauzei.